De az a lényege, hogy a vallásosok és most kitaláltak egy ilyen hülyeséget. Nem kell ilyenekkel foglalkozni, barát. Igen, de szerintem egyébként a vasárnapi zárvatartás az azért fontos, mert az embernek sokkal több szabad ideje lenne. Mondom, nem az tévét a baj, nézzen, nem az a baj, kiránduljon. csak egy képmutatás. Szombaton meg ugyanúgy berendel. De akkor nem támogatja ezt a vasárnapi zárvatartást? Nem, mert nincs értelme. Bár a Fidesz korábban nem támogatta a KDNP-nek a vasárnapi nyitvatartással kapcsolatos javaslatát, Rogán Antal a héten bejelentette, hogy mégis kiállnak a kisebbi kormánypárt mellett. Gondoltuk Péterrel, benézünk a városba és megkérdezzük az utca emberét, hogy mit szólnak ehhez, illetve aláírásokat fogunk gyűjteni. És ne haragudj, a vasárnapi zárvatartás mellett gyűjtünk aláírást, esetleg nem tudnál támogatni? Ez a melótól? Ezek kaptak pénzt? Nem, csak egy civil kezdeményezés, aláírás gyűjtünk. Annyi, hogy vasárnap ne legyen semmi se nyitva. És ez miért jó? Mindenki pihenhetne, mindenkinek sokkal több ideje jutna a családjára, elmehetnének az emberek kirándulni. De akkor nem lehet sört venni. Zárvatartások mellett gyűjtünk aláírást. Elnézést, aláírást gyűjtünk a vasárnapi zárvatartás mellett. Esetleg nem tudnák ezt támogatni? Nem támogatják. Érted, lenne egy nap, amikor, érted, Isten is megpihent a 7. napon, amikor... Kicsoda? Isten. Az ki? Ennyire azt is mondhatnánk, hogy szombaton miért? Az meg a zsidókat sem. Egyébként az is jogos. Tehát miért érdekes, szombat, mi gondoltuk, hogy esetleg egyébként a szombatot is be lehetne mert a szerint meg a bevonni. zsidóknak az a 7. nap. Tehát a szabbatot hogy ünneplik meg, ha szombaton arra kényszerítik őket, hogy zsidó létére például dolgozzék. Zsidóiskolába küldtek ránk. Ja, sehonnan, csak aláírás gyűjtünk a vasárnapi zárvatartás mellett. És vasárnap... Hát, hogy ne legyen nyitva semmi vasárnap. Az aláírást, igen, hogy esetleg... Csak a vasárnapi zárvatartás mellett gyűjtünk aláírást. Nagyon helyes. Igen? Esetleg tudná az aláírásával támogatni a kezdeményezésünket? Persze. Ó, köszönjük szépen. Vasárnapi zárvatartás. Ti is pártoljátok, nem? Én nem pártolom. Nem? Hogy nem? Azért, mert nagyon-nagyon sok ember munkanélkül marad akkor. Nem marad nagyon sok munkanélkül. ember Köszönöm. hétvégén megy vásárolni, mert este 6-ig, 7-ig dolgoznak. Te 10 évvel ezelőtt is bevásároltál pénteken. Az más volt. Nem, Ráadásul de most több idő van kirándulásra, egy családdal időt gondolja, együtt tölteni. hogy mennek, nem. Akik eddig sem mentek, ezután sem fognak. Templomba járás. De Serkenti. rászoknak, hogy bevásárolnak pénteken. A kereskedők többet jelennek templomba is. Támogatnátok ezt a kezdeményezést? Ti ennek örülnétek is. Nem, legyen csak nyitva. Legyen csak. Hát legyen nyitva, hát nem tud az ember lemenni Igen, csak, vásárolni. bocs, ne haragudj, a vasárnapi zárvatartás mellett gyűjtünk aláírást. Esetleg kérhetnénk? Jó, én aláírom. Köszönöm mindenkinek végre mennyien sokkal több időtök lenne internetezni, facebookozni. YouTube-on van egy csomó film, most jöttünk rá. Ezt lehetne nézni. Köszönjük. Tehát pont a gazdaság ellen szól? Nem arról van szó, Hogy ne legyen a gazdaságnak térnyerése vasárnap, hogy visszaadjuk a családoknak azt a meghitt hangulatot? Hát például ez egy nagyon fontos dolog lenne. Igen. Meg a kirándulások. Ez jó ér. Sokkal több kirándulás Én lehetne nem hiszek a szervezni. családban. Csak fölhívom figyelmedet, hogy ettől még egy napimádott ez az egész. Hát mi azért... Kérdezem én, miért nem az úrnapja, ha az az úr, tudod, az Istenről beszélek, vagy Jézusról. Igen, de persze. Ha Krisztusról szólna, mint úrról, akkor szombaton kéne inkább tartani, mert félig zsidó származású volt, Júdából származott. Persze, így van, de... És akkor a szombatot kéne lenni az úr napjának. Értem. Mert akkor egyezne az Ószövetséggel, érted? A Igen. szabadnak a megtartásával. Igen, értem. De hogy Hát ha vallásosan nézzük, se füle, se farka. nem gondolja, vagy nem ért egyet vele? Nem értek egyet. Mert hogy akkor csomó mindenki pihenhetne, és elmehetnének az emberek kirándulni, és hogy... Menjenek, hát én meg ha vásárolni akarok, akkor meg akarok vásárolni. Hát de hogy akkor azt a hétközben is lehet, és akkor ez egy ilyen népnevelő dolog is, hogy az ember így elrakja a Én dolgait. már öreg vagyok, hogy neveljem a népet. Ezt a népet már nem lehet megnevelni. Értem, akkor semmiképpen sem támogatja. Kis közvéleménykutatásunk végeredménye az lett, hogy a megkérdezettek több mint fele gyakorlatilag bezárná a boltokat vasárnap. Mi ebben a konklúzió? Mindenki döntse el maga. Csá! Nézd, az
NCIS. Így van. Ebben egy csomó jó sorozat van egyébként, amit nem néznek az emberek. Nézzétek meg a Hazudhat utcát, nagyon jó. Hazudhat utc. A sorozat? A sorozat mikor is van? nagyon jó. Azt nem tudom, mi letöltöttünk, mert én illegális letöltő vagyok, nincsen tévén.